És ez mit jelent? Mit írtak meg? Hát, hogy mindenki a sátánpatkánya, megy a sátán után. Orbán Viktor után megy, a sátán után megy. Hogy ennek rossz vége lesz. Ki mondta? Ki mondta, hogy ennek rossz vége lesz? Nyilvánosan. Lázár János még válaszolt is, hogy a színészek azok maradjanak meg a saját műfajuk. Ott vannak. Elmondják, hogy miről szól a film. És Magyarország. Na, ki volt az? George Clooney. Igaz vagy nem igaz? Tehát mindenki Orbán Viktor után ment, a sátánpatkánya után. George Clooney ellen. Hát a világmentők ellen. Az összes film erről szól. Na, rakjátok ki a filmeket, én is rakom. Mással is kell foglalkoznom. Már az egészségügyi gyilkosság, népírtás. Az összes pszichológus, köcsög kurva. Hát ez a sátánpatkánya. Mindenki az. Mindenki az. Egész nyugat, neki ment a világmentőknek. Kik a világmentők? Nem kéne megkérdezni tőlük, hogy mit kell csinálni? Nem azoktól kéne megkérdezni, hogy mit kell csinálni? Elmebetegek, majmok, Nostradamus, mert még Isten is ezt írta meg. Mindenki hülye, agybosott majom lesz. Hát az, itt vagyunk, az. De már hány éve? 89-től mindenki az, még korábbról is. Neki mentetek a Kádár rendszernek? Neki mentetek a szocializmusnak? A pszichopatákkal? Hát így kell ezt csinálni. Bravo. Ehhez csak gratulálni tudok. Szentélek ellen.